Családállítás élmény első kézből. Szia, én Hollós Izabella vagyok, és mára egy interjút hoztam neked a családállításról, ugyanis arra gondoltam, hogy én beszélhetek róla napokig, órákig, de mégis sokkal hitelesebb lesz valaki olyantól hallani, hogy milyen élmény volt egy első családállítás, aki nem rég esett át ezen a tűzkeresztségen, hogyha mondhatjuk így. Szeretettel mutatom be Irháziné Szántai Juditot, aki virtuális asszisztenciával foglalkozik, és nem olyan régen volt nálam élete első családállításám, ráadásul egy nagyon tömény hétvégén, egy női elvonuláson, ahol 2 napon keresztül nem csináltunk más, csak családállítás, családállítás, családállítást. Szia Judit, szeretettel köszöntelek! Szia Iza, sziasztok! És nagyon köszönöm, hogy vállaltad ezt a kis interjút azok kedvéért, akik még vacilálnak, vagy nem mernek belevágni, vagy érdeklődnek a családállítás téma iránt. Készültem néhány kérdéssel neked. Az első kérdésem az lenne, hogy tulajdonképpen mi volt az, ami rávett, hogy végül elgyere a családállításra? Mert tudom, hogy régóta gondolkodtál rajta, és én biztattalak is párszor, de hogy mi volt az, ami miatt végül úgy érezted, hogy na, most már akkor felkerekedek, és eljövök. Volt egy ügyem, amit most már nagyon görgettem magam előtt, vagy ezt a problémát a szőnyeg alá söpörtem, és ahogy te szoktad mondani, most már akkora púp, hogy már nem fér el a szőnyeg alatt. És nyilván az is bennem volt, hogy hívtál sokszor, hogy jöjjek el, és próbáljunk ráállítani erre az ügyre. De hát tudod, ez az igazi, amikor az emberbe saját magába érik meg, hogy na jó, most már ezt nem tudom tovább cipelni, és meg is szeretném oldani ezt az ügyemet. Tehát nekem tényleg volt egy ilyen ügyem, amit nagyon-nagyon szerettem volna megoldani, semmiképp sem akartam most már szőnyeg alá söpörni, de azért tudod, ott van az, hogy jó, akkor most szembe kell néznem ezzel a helyzettel, és ott van benne az, hogy a családállítás fel fogja hozni ugye a gyökerét ennek, és, és el kell kezdenem dolgozni majd rajta. Tehát, hogy azért a tudatalattitban van egy olyan, hogy nekem ez most melós lesz, és szerintem ezért is tologatjuk magunk előtt a végtelenségig szinte, mert félünk attól, hogy jó, akkor most ez ki fog derülni, és ezzel nekem munkám lesz. Mhm. És lehet, hogy még olyan dolog is kiderül, amit nagyon-nagyon nem akarok hallani. Szóval ezektől én is féltem, de most már hát ezt az ügyemet szerintem közel egy éve tolom. Tehát, Uh-huh. hogy nem lehetett tovább várni. És Um, nagyon, nagyon bocsánat. hívott ez az elvonulás. Nagyon hívott engem ez az elvonulás, és, és, ö, és tényleg itt volt az első családállítás élményem. Na és mesélj, milyen volt neked ez az élmény? Közben még egy sor kérdés eszembe jutott, hogy, de majd azt később felteszem, miben volt más, mint amire számítottál? Mert sokszor ugye van egy kép, valamilyen elképzelés a fejünkben, hogy milyen lesz, meg egy csomó tévhit. Miben volt ez más, mint ahogy előre elképzelted? Nehezen tudtam elképzelni. Azt tudtam, hogy van a csoportos családállítás, hogy mondjuk akkor vagy te, aki vezeti, és akkor ott vannak a szereplők, van egy valaki, akinek az ügyén dolgozik az egész csoport. Zárójelbe jelzem, hogy imádtam, hogy csoportos, tehát imádtam, ahogy a szereplők tényleg, meg mindenki a másik ügyén is, és a sajátján is dolgozik, szóval ez egy iszonyatosan jó. És akkor hát így elképzeltem, hogy tehát, hogy vannak olyan kérdések, amit még nem is mersz feltenni. Hogy jaj, nehogy hülyeséget kérdezzek, mert olyan kínos, de azt úgy nem tudtam elképzelni, hogy majd a másik szereplő az én ügyembe honnan fogja tudni, hogy velem mi van? Hogy ezt most így részletesen majd el kell neki mondani, és akkor, hogy az én ügyemben lévő szerepeket hogyan fogja eljátszani. Fogalmam nem volt erről, de nekem ez egy tipikusan olyan kérdés, hogy nem kérdezzem meg, mert hülyének fognak nézni. És nem És akkor akartam, végül hogy hogy volt? kinevessenek. Kellett-e Nem, bármit nem, mondanod a többieknek? semmit. Ez úgy zajlik, hogy ugye veled kivonulunk, meg elmondom, hogy mi az ügyem, mi az, amin szeretném, hogy dolgozzunk az állításba,
bemegyünk a terembe, és, és elkezdenek felállni a szereplők, és elkezdenek olyan dolgokat beszélni, de ők erről nem tudtak. Ezek a lányok, akikkel együtt voltam ezen az elvonuláson 3 napig, nem ismertem senkit Izán kívül. Senkit. És olyan szavakat használtak, amiket én szoktam. Olyan dolgokat mondtak ki, akár mondatba, amiket én szoktam. Tehát, hogy így ülsz ott, és nem hiszed el, hogy mi? Jóformán a hangomon megszólal. Aha, igen, még sokszor még a testtartást is fölveszi önkéntelenül ilyenkor az Igen. ember. Képzeld, volt már olyan, hogy valaki megkérdezte, hogy itt ilyen beépített szereplők vannak, vagy hogy Olyan, ez így hogy van? olyan Mhm. érzés, hogy mintha ilyen beépített szereplők lennének, de rólam ezeket a dolgokat, amit ott megjelenítettek a csoporttársaim, ezeket rólam senki nem tudta. És És nagyon akkor, mély érzések jönnek fel, amikor te kívülről látod igen, az életedet, vagy hát ezt a szeletét, amit idehoztál ebbe az állításba, ezt az ügyet, és látod kívülről, hogy én így viselkedem, ő úgy viselkedik, a másik, és hogy olyan tényleg, mintha egy moziba ülnél, és a saját filmedet néznéd, és iszonyatos, tehát nekem hatalmas élmény volt, ugyanakkor érzelmileg nyilván nagyon nehéz is, mert hát egy nehéz ügyet hozol, amit ugye megjelenítenek előtted a szereplők. és kaptál-e tisztánlátást az ügyedre, vagy megoldó kulcsokat? Igen, igen, kaptam. Képzeld el, hogy ez olyan, hogy véget ér az állításod, és olyan, mintha így kirántották volna alólad a talajt. Aha. Hogy hoppá, akkor oké, most már ezt értem, ez most itt van már a hátam mögött, és itt egy tiszta fehér lap. Na, akkor erre most hogy írjak, mit írjak? Egy ilyen érzést tudok hozzá kapcsolni, de nagyon-nagyon felszabadító egyébként, tehát amire az én állításom majdnem, szerintem egy 1,5 óránál hosszabb volt, tehát hogy ez egy ilyen érzelmi vihar, amin átmész, és tényleg olyan érzés a végén, amikor mindenki lenyugszik, nyilván én is, aki az állítást kérte, és azt érzed, hogy oké, most kaptam egy tiszta lapot. És szerintem egyébként ezzel érdemes gyakran élni, ezzel a családállítás módszerével. És azt mondja, hogy idehozom ezt az ügyemet, és kérek hozzá egy tiszta lapot, mert ezen a lapon már nincs hely, és amúgy is tök sok butaság van rajta, szóval kérek egy tiszta lapot ehhez az ügyhöz. És most azóta is még ebben a varázslatban vagyok, az ügyemmel kapcsolatban, egy tiszta lap, most másképp szebb gyöngybetűkkel írok rá, illatos ceruzával vagy tollal írok rá, és tényleg nem tudom, meddig tart ez a varázslat, de most még nagyon-nagyon jól vagyok így utána. Nagyon örülök, és olyan jókat mondtál, ez a tiszta lap, ez annyira tetszik nekem ez a hasonlat. És amikor a másik oldalon voltál, amikor ugye nem a te állításodat nézted kívülről, hanem a többiek állításába szerepeltél, erről kérdeznék többet is. Az első, Jó, legfontosabb kérdés, hogy honnan tudtad, hogy mit kell mondani? Mert a legtöbbeknek, akik először jönnek, ez a félelmük, hogy azt hiszik, hogy előképzettség, vagy gyakorlat, vagy bármi kell hozzá, de ugye te is most először voltál igen. életedben. Honnan tudtad, hogy mit kell mondani egy szerepben? Hát ez nagyon érdekes volt. A legelső állítás az ugye nem az enyém volt, Igen. amin részt vettem, hanem az elsőben segítőként vettem részt, és én voltam az első szereplő, akit hívtak. Ez egy olyan érzés, hogy egy ilyen fura belső nyugtalansághoz hasonló érzés kerít hatalmába. Ülsz a széken, vagy a kanapén, én a széken ültem, és azt éreztem, hogy nekem be kell mennem a szőnyegre. Ugye itt van egy szőnyegünk, amin dolgozunk, és ami a legdurvább volt, hogy Iza azt mondja, rám néz Iza, és int, hogy gyere, mert ő is tudja, hogy én szerepben vagyok. Tehát, hogy ezt így, tehát nekem ezt így valaki meséli, azt mondom, hogy nem hiszem el. De hogy higgyétek el nekem, mert ezt én átéltem. Ilyen belső nyugtalanság, egy pici feszültség, és akkor be kell mennem. Mit kell mondanom? Semmit nem kell mondanom. Jönnek, és mondod ki. Tehát, hogy nem is
És itt egyáltalán nem kell gondolkodni. Nem is van, nincs is rá lehetőséged, hogy gondolkodj, egyszerűen mondod, ami benned van. Főleg ilyen érzelmek vannak benned. Tehát én is átéltem boldogságot, gúnyt, tehát volt, amikor egy gúny jött elő belőlem, volt, amikor szomorú voltam, és nem tudtam megszólalni, volt, amikor dühös voltam, és káromkodtam. Mondjuk nem áll tőlem távol, ezt most így zárójelbe bevallom a káromkodás, mert nekem a kronóm olyan, hogy ez Iza erről tudna egy másik sztoriba mesélni, hogy az én kronóm az milyen, de hogy, de hogy azért próbál az ember egy ilyen közösségbe, főleg, hogy a lányok, akikkel ugye itt az elvonuláson voltam, nem is ismerem őket, szóval azért ott így nem engedem el magam, de hogy jön ez az érzés, hogy így mondod, és hogy volt, amikor káromkodtam, mert éppen az jött. De az, akinek az állítása zajlik, ő viszont érti. Tehát ő ott ül, nézi a kis moziát, és ő érti, hogy ez miért van valószínűleg, vagy próbálja Igen, megérteni. Tehát igen, ilyen ez érzések jönnek fel, és mondod, tehát, hogy nem gondolkodol, nem tudod elrontani. Semmit nem tudsz elrontani, mert olyan, mintha tényleg így a tested használná maga ez a szerep. Nagyon-nagyon fura. Tehát gyakorlatilag de ez van, igaz, Iza? Hogy így a igen, csak testünket közben mondjuk el, hogy használja. közben amúgy meg végig tudatodnál vagy, tehát tudod, hogy egyébként te vagy a Júli. Abszolút, abszolút, így van, Nehogy itt így van. megijedjen valaki. Aha, Nem, teljesen a jelenbe vagy, és egyébként meg én nagyon a jelenbe voltam az összes állításnál, és ez ugye 2 napon keresztül csak csináltuk az állításokat egymásnak, és egyébként maga, tehát amikor az összes csoporttársad kis életének ezt a részét, amit idehozott az állításból végignézed, az is rengeteg felismerés, tehát a saját életedre is fogsz találni olyan kis szálakat, hogy hú, ez nálunk is így volt, vagy ez velem is így volt, és akkor ott megjelenítik, és megérthetsz te is a saját életedben dolgokat is, akkor is, hogyha nem a te állításod, hanem tényleg a másiknak vagy a segítője. volt És olyan szerep, ami különösen megérintett? volt, igen. Akkor egy édesapa szerepében voltam, és akinek a kislányával egy baj történt. És azok az érzések jelentek meg bennem, legkönnyebben úgy tudom leírni, mint amikor tudod, hogy valamit elrontottál, tehát hogy ez az érzés, így elrontottad, és úristen, most így be kell vallanom, hogy igen, én elrontottam, és valakitől esetleg elnézést kell kérned. Tehát vállalnod kell a felelősséget azért, amit tettél. Tehát ez az érzés volt bennem, és rettenetesen dobogott a szívem. Mert hogy képzeljétek el, hogy ez még ilyen fizikai tünetekben is megjelenik. Tehát kipirosodhat az arcod, sírhatsz közben, nagyon dobog a szíved, megfájdul a derekad, tehát hogy egy ilyen rengeteg érzelem is, meg testi érzet is megjelenik közben. És ebben a szerepben hát egész sok minden robogott át rajtam, hiszen akkor ugye az édesapa voltam, akinek a figyelmetlensége miatt az ő kislányával baj történt. És akkor tör rád ez az érzés, hogy, hogy rosszat csináltam, tehát ez a rosszat csináltam, még Igen. szinte gyerekéned is bekapcsol, hogy jaj, most mi lesz. Aha. Az nagyon megrázott engem, az nagyon igénybe vett az a szerep igazából. Öm, és megint csak itt azoknak a megnyugtatására, akik nézik, hogy ugye azért olyan nem volt, hogy valaki rosszul lett volna, vagy Senki volt nem lett ilyen, rosszul. Senki nem illetve, lett rosszul. hogy ez az érzés, tehát, hogy na, azt akarom igazából mondani, most azt lehet, hogy nem is kérdésformában mondom, hanem csak tisztázni, hogy ez tök jó, hogy elmondtad, hogy igen, van, hogy egy ilyen nagyon intenzív érzés jön, de olyankor egyrészt, hogyha én ezt látom, hogy fú, ez most túl sok neked, akkor oda Igen, is lépek, és mondom, hogy jó, akkor ami sok, azt engedd el, vegyél egy igen, nagy levegőt. Ilyen azért volt, amikor valakit így esetleg nagyon elkap egy sírás, akkor azért ott vagyok, és odalépek, és igen, segítek. Tehát senkit nem hagyunk így bele süllyedni egy ilyen nem. rossz érzésbe, mert hogy nem az a cél. Illetve, hogy amikor a szerepet letesszük, akkor megszűnik ez az érzés. Meg azonnal. Igazából még a szerep közben is, mert ahogy ugye a szereplők egymás között azt a pici jelenetet lejátszák, Aha.
és ugye itt Izának óriási szerepe van ebbe, tehát ő úgy pörög köztünk, és rendezi a dolgokat, és értelmez, iszonyatos, amit Iza csinál, tehát hogy ezt így még mindig látom magam előtt, és imádtam. És utána, amikor az a kis párbeszéd, akár egy-két-három mondat lezajlik a szereplők között, ezek a testi tüneteid is azonnal elmúlnak. Tehát nem olyan, mint egy a derékfájás, hogy úristen, be kell vennem egy szemfájdalomcsillapítót, hanem ez így el is tűnik, kimegy belőled. Igazából ezek ilyen jelek gyakorlatilag, hogy ott még ugye felszínre kell hozni valamit, át kell beszélni, és utána, amikor ez kimondódik általad, vagy a szereplőtársad által, akkor ez így puff, abban a pillanatban elmúlik. Tehát nem így kell elképzelni, mint mikor tényleg van egy valós fájdalmad, és orvoshoz mész, vagy pirulákat kapkodsz be, tehát ez nem így működik. És tényleg így van, hogyha valaki nagyon bele esett egy szerepébe, és az Iza mindenkire odafigyel. És hogyha azt látja, hogy valaki tényleg nagyon-nagyon benne van, akkor kiemeli onnan. Tehát akkor tényleg mond egy ilyen mondatot, és akkor mindjárt ezek ámulnak, ezek a fura érzések. De egyébként ez tök jó átélni. Tehát ugye ettől nem Meg, kell megijedni. meg olyan jó, hogy ezt mondtad, mert közben tudod, itt szakmailag pörgettem a fejembe, hogy igen, én olyankor szakmailag mit csinálok, és amit az Igen, előbb mondtál, hogy de egyébként, amikor ez a kis jelenet lezajlik, és a szereplők kimondják azt, ami van, akkor igen, ez szakmailag úgy szoktuk mondani, hogy az igazság kimondása önmagában gyógyító és felszabadító erővel uh-huh, bír. uh-huh, És hogy ez milyen valóban. jó, hogy így visszaigazoltad, vagy így át is élted, hogy igen, és akkor kimondtuk azt, ami van, és ami történt, és akkor már el is múlik ez a feszítő, Így nehéz van. érzés, mert hogy csak az információra van szükségünk, hogy Igen. ott mi történt, és nem arra, hogy újra éljük, nem tudom, a 4-5 generációval fölöttünk élt ősünknek a szenvedését. Így van, így van. Úgyhogy ez igazából tényleg egy pár pillanat, egy pár mondat erejéig tart, és azért, mert ez segít abban, hogy kimond. És ha kimondtad Uh-huh. utána, ez volt, nincs. Aha, tehát hogy érezd, hogy ott még van valami Igen, igen, kimondandó. De jó, igen. tök Tehát jó. belülről, amikor benne vagy ebben, akkor ezt érzed, hogy igen, van itt még valami, és feszít, és tör fel, és tényleg, amikor ki tudod mondani, akkor utána minden oké lesz. Tehát minden elmúlik, ami addig így feszített. Fú, nagyon izgalmas. De jó, Nagyon komolyan izgalmas. olyan jókat mondasz, ugye nem egyeztettük előre, hogy mit fogsz mondani, Igen, úgyhogy nekem is ez olyan jó visszaigazás, hogy ez a másik oldalról milyen. Oké, mi volt az, ami visszatartott? Mert ugye mondtad, hogy már egy éve érzed, hogy ez az ügyed az azért így megoldásra szorulna. Mi volt, ami visszatartott, ami miatt úgymond, ha mondhatjuk így csúnyán, hogy halogattad? hát halogatom amiatt is, hogy nehezen mozdulok ki otthonról. Szerintem a legtöbb édesanyja küzd azzal, hogy nincs elég ideje önmagára. És hogy mindenkit előtérbe helyezel. A Mm. gyerekeidet, a férjedet, az anyukádat, nem tudom, mindenkinek, Kiskutyádat. kiskutyádat, mindenkinek segítesz az ő életében, ahol csak tudsz, meg ahol szükség van rád, és akkor este így hullafáradtan 11 órakor bezuhansz az ágyba, hogy ja, és ma magamért mit tettem? Semmit. És hogy Mm. valahogy nekem akkor a család is azt mondta itthon, hogy még a gyerekeim is, hogy anyuka, neked kell egy ilyen, ez neked jár, és menjél el Lizához erre az elvonulásra. Tehát, hogy amikor már ők kimondják, tényleg, hogyha így a családod így azt mondja, hogy na, neked ez most már jár, akkor lehet, hogy úgy könnyebben elhiszed. De igen, tehát egy főleg ez hogy én is egy ilyen adnivágyús vagyok, és én akkor vagyok boldog, ha adok, és nem figyelek arra, hogy egyébként úgy tudok, hogy sokszor sajnos bukom, de most tényleg tehát meghoztam magamért ezt a döntést, hogy akkor én Mert eljövök. hogy És üres életem, kancsokból nem tudunk másoknak így így van, adni. Fel kell életem töltenünk egyik, saját magunkat, hogy tudjunk adni. igen, és valóban egy töltés volt, tehát életem egyik legjobb döntése volt, hogy elmentem végre. De tényleg nem is azért nem mentem, tehát hogy ezek miatt, hogy dolgom van nekem itthon, nem, majd pont akkor fog érni a szilva, amiből lekvárt kell főzni, most mondtam valamit, de szerintem ezzel sok nő, családanya tud azonosulni, hogy ja, igen, és akkor elmegyek 3 napra, és tök elmaradok a háztartással, meg mindennel. Nem.
higgyétek el, minden megvárt itthon, a mosatlan nem, de hogy egyébként minden megvárt, és semmi sem szaladt el, és semmi sem potyogott le a fáról, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon jó döntés volt, hogy elmentem erre a És hát három ugye azon napra. túl, hogy nem csak 3 napos elvonulásra lehet hozzám jönni, az csak nyáron szokott lenni, hanem alapvetően azért ezek a családállítós alkalmak Igen, azért egynaposak. Igen. igen. Mm. Én nagyon-nagyon köszönöm neked az őszintességedet. Még egy utolsó kérdésem van, hogy mit üzennél azoknak, akik vacilálnak, akik gondolkodnak, hogy fú, akkor elmenjek, nem menjek, van egy ügyem, akarom elátni. Mit üzennél azoknak, akik abban a helyzetben vannak, amiben te voltál mondjuk még 2-3 héttel ezelőtt? Uh-huh. Most már magamnak is, a régi önmagamnak is azt mondom, hogy minek vártál eddig. Tehát, hogyha Mhm. van egy ügyed, ami most már tényleg így, hát idegesít, tehát ne várj sokáig, hogy ne legyen az a szőnyeg alatti ö, púp egyre nagyobb, mert az tényleg át fogsz bukni rajta, felbuksz benne. Tehát, hogyha azt érzed, hogy van egy ügyed, amire jó lenne ránézni a családállítás módszerével, ami egy szenzációs dolog, akkor menj el, és még próbáld minél kisebb púpot meggyógyítani a szőnyeg alatti összehalmozódott koszt, tehát hogy ne várd azt meg, hogy még nagyobb legyen a probléma, mert szerintem annál nagyobb erőfeszítést igényel majd annak a megoldása. Tehát, hogy minél kisebb, és már motoszkál a fejedbe, hogy ezt meg kéne nézni, menj el. Én a csoportos családállításról beszéltem, meséltem, mert az volt a legelső élményem, és én azt tanácsolom, hogy egy ilyenre is az Izánál van, hát havonta, ugye Iza? Havonta, Havonta. igen. És hogy egy ilyenre vidd el ezt az ügyedet, és nézzetek rá együtt, mert utána tényleg akkor legalább már látod, hogy mi a baj, és meg tudod tenni a kezdő lépéseket annak irányába, hogy akkor ezt helyrehozd. Úgyhogy én Illetve hát ezt... azt se felejtsük el, hogy az egy dolog, hogy persze jó, hogyha ilyen felelősségfelvállalóan áll hozzá valaki ügyfélként, mint te, hogy na, akkor most én is másképp állok hozzá és megoldom, de valójában lelki, energetikai szinten a családállítással meg is oldjuk az ügyet. Tehát, hogy ez Igen, nem csak egy ilyen ránéző módszer, hogy na, akkor lássuk meg, hogy mi az egyes szereplőknek a mozgatórugója, hanem meg is békítjük őket egymással. Ugye a végén mindig azzal zárjuk, hogy felállítjuk az ideális családképet, hogy papa, mama, gyerekek, hogy ott legyenek mögötted a szülők, az ősök, és érezd a támogatásukat. Tehát, hogy nem csak egy ilyen feladatlistát kapsz, hogy na, akkor ezt így tudod megoldani, sőt, általában nem adok tanácsot, hanem a saját felismerésedre bízom azt, hogy akkor hogyan mész tovább, ebben segítelek, hanem meg is oldódik a lelki-energetikai szinten az ügy olyan mélységig, ahogy azzal mindenki lelke meg tud birkózni. igen, igen. Hát Judit, nagyon-nagyon hálásan köszönöm, hogy vállaltad ezt az interjút, és neked is, aki nézed, szintén köszönöm szépen a figyelmet, és a videó alatt megtalálod az elérhetőségeimet, vedd fel velem bátran a kapcsolatot, és gyere el egy családállításra. Én is ezt Sziasztok! javaslom. Sziasztok!